Sziasztok! Visszatértünk Délkelet-Ázsiába, a Lore-Lindo állatkertbe, ahol immáron a harmadik állatunknak fogunk kifutót építeni. A borneói nagyorú majom a cerkófélék családjába tartozik, ezen belül a karcsú formák alcsaládjába, ebben pedig a Nasalis nem egyetlen faja. Korábban ezt a fajt is más nembe sorolták, amelynek neve a Semnopithecus, azaz magyarul hulmán, amely ugyancsak a karcsú majomformák alcsaládjának egyik neme. A borneói nagyorú majom Borneó-sziget endemikus faja, vagyis a világon kizárólag ezen a szigeten él. Borneó a maga 743.330 négyzetkilométerével a harmadik legnagyobb sziget a Földön, és 3 ország osztozik rajta, így elmondható, hogy a nagyorú majom Indonézia, Malajzia és Brunei területén él. Borneó a középkorban még egyetlen terület volt, a Brunei birodalom irányította, de aztán megjelentek az angolok és a hollandok, és mindent szétszettek, osztozkodtak és bontottak. Brunei 1984-ben nyerte vissza függetlenségét, de területei kicsik maradtak, csak a sziget északi részén van 2 egymástól különálló része, összesen 5765 négyzetkilométer. Ez a terület nagyságban Békés és Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyéink mérete között van. A borneói nagyorú majom egy nagytestű faj, Ázsiának az egyik legnagyobbja a cerkófélék családjából, amelyben nem tartoznak bele az emberfélék és a gibbonfélék. Méretével csak a közönséges hulmán és a tibeti makákot tud versengeni. Területeit megosztja a borneói orangutánnal és az ezüstös langurral. A tudományos neve Nasalis larvatus, és elméletileg 2 alfaja van. A nominális alfaj a Larvatus, amelyet 1787-ben írt le a német Friedrich von Wurmb, és az Orientalis, amelyet 1940-ben írt le az angol Frederick Nutter Chasen, de gyakorlatilag ezek az alfajok nincsenek hivatalosan elismerve. A 2 nem között kifejezett szexuális dimorfizmus figyelhető meg. A hímek nagyobbak, a fejtest hosszuk 66 és 76 cm közötti. Súlyuk átlagosan 16 és 22 kg között van, 30 kg-os maximummal, míg a nőstények fejtest hossza 53 és 62 cm közötti, súlyuk pedig csak 7 és 12 kg közötti, 15 kg-os maximummal. A 2 nem közötti különbséget tovább növeli a hímek nagy orra, amiről a faj a nevét kapta, ugyanis a hímek esetében ez meghaladhatja a 10 cm-t is, és a száján túllóg. Különböző elméletek szerint az orr mérete növeli a nőstények hívásának hangját, és a nőstények a hangosabb hangokat kedvelik. Vagyis aki erősebb orrhangon énekel, az lesz a kiválasztott. Más elméletek szerint az orr nagysága státuszszimbólum. Annyi bizonyos, hogy a hímek esetében ez egy igazi csajmágnes. A hímek koponyájában speciális porcok találhatók, amik támasztják a nagy orrát. Habár a nőstények piszeóra sokkal kisebb, mint a hímeké, még így is meglehetősen nagy a főemlősök között. Színük a hátukon narancssárga, vörösesbarna, sárgásbarna vagy téglavörös lehet, míg a hasi oldal inkább szürkésebb, sárga-narancssárgával keverve. Az újszülöttek arca kék, és 2,5 hónapos korukban átvált szürke színre, majd 8,5 hónapos korukra krémszínűvé változik. Több ujjuk között is úszóhártya található, mivel kifejezetten jó úszók, és szeretnek is úszni. Élethelyükhöz alkalmazkodtak, folyók partján és az óceánparthoz közel élnek. Megtalálhatók sűrű mangrove, láp, pálma és édesvízi mocsárerdőkben, gumifa erdőkben és gumifa ültetvényekben, mészkődomberdőkben, trópusi láperdőkben és meredek sziklákon, és szigorúan vízközelben, vagyis maximum 1 kilométeres távolságra a víztől. A főemlősök közül ez a faj a legnagyobb vízigényű és kitűnő úszó, akár 20 méteres mélységig is képes leúszni. Fán élő majom létére néha akár az egész csapat egyszerre ugrik a vízbe a magas fák ágáról, akár 15 méter magasból is, és képes átúszni a folyókon. Szárazföldön 4 lábon jár, a fákon ugrásokkal közlekedik.
A borneói nagyorú majmok általában csapatokban élnek. Egy csapatban van egy felnőtt hím, a háremje és azok utódai. Vagy legénycsapatokat alkotnak, de egyes hímegyedek akár magányosan is élhetnek. Ezek a legénycsapatok 3 és 19 egyedszám között változnak. A csapatok területei átfedésben vannak, nem területvédők. A csoportok nappal lazák és éjszakára összegyűlnek egy közös alvóhelyre. Létrejöhetnek alkalmi csoportok is, amikor egyedek kiválnak máshonnan, ugyanakkor alakulhatnak új csoportok kizárólag párzás és ápolás miatt is. Napközben csatlakozhat több csoport is egymással, de ilyenkor ápolás és játszás csak a saját csoportokon belül történik. Ilyenkor akár 60 egyed is lehet egy csapatban. Ritkán alakul ki agresszió közöttük, amikor igen, akkor is csak enyhe, egymással szemben nagyon toleránsak. Egy csoport nőstényei között dominancia hierarchia létezik. A hímek pedig általában maximum 6-8 év közöttig maradnak egy legénycsoportban. A hímek ilyen legénycsapatokba távoznak, amikor elérik az ivarérettséget. A nőstények viszont nem mindig távoznak. De sokszor igen, vagy azért, hogy elkerüljék a beltenyésztést, vagy azért, hogy csökkenjen az élelemért való versengés, vagy csak simán azért, hogy egy másik csapatban magasabb pozícióban lehessenek a nőstények között. Borneó északi részén a Malajziához tartozó Szaba államban megfigyeltek olyan csapatot is, ahol a nagyorú majmok ezüstös langurral keveredtek, sőt párosodást és lehetséges hibridizációt is észleltek közöttük. A kutatók úgy gondolják, hogy ez azért történhetett meg, mert az olajpálma ültetvények növelésének érdekében az erdőírtások a folyóparti területeket nagyon lecsökkentették, így kénytelenek voltak egymással megosztani a megmaradt territóriumot. Egyes megfigyelések alapján a szaporodási időszak február és november között történik, így a születések március és május közöttre tevődnek. A terhesség 166-200 nap közötti, de kicsivel több is lehet. Évente csak egy utód születik. Érdekesség, hogy a már terhes nőstények ugyanúgy, mint mások, szórakozásból is szokták a párzási rítust gyakorolni. A születések főleg éjszaka és kora hajnalban történnek. A fiatalok már 6 hetes korukban szilárd táplálékot esznek, és az elválasztás 2 hónapos korukban történik. Az újszülöttet a csapatból bárki cipelheti. A fiatal hímek óra lassan növekszik egészen a felnőtt korig. Amikor egy csapatban lecserélődik egy hím, annak ellenére, hogy a hímcsere békésen történik, az új hím hajlamos nem megtűrni a régi hím fiatal utódait. Kommunikációjuk többféle hang kiadásával és testjelzéssel történik. A hímek esetén a nagy orrból adódóan dudálásszerű hangok törnek fel különböző jelentésekkel. Ezek között van fenyegető, riasztó, de az újszülöttek irányába nyugtató hang is. A borneói nagyorú majom főleg növényevő, tápláléka nagymértékben levelekből és gyümölcsökből áll, de megeszi a magvakat, a virágokat és a rovarokat is. 55 különböző növényt esznek valamilyen formában, de ezek között van néhány, amit előnyben részesítenek. A levelek közül inkább a frisseket eszik, de a gyümölcsök esetében ez fordítva van, a kevésbé éretteket jobban szeretik, mint a túlérettet. Szezonális táplálkozásuk van. Január és május között inkább gyümölcsöket esznek, míg júniustól decemberig inkább leveleket. Napi tevékenységük utazásból, táplálékszerzésből és táplálkozásból, pihenésből és őrködésből áll. Alkalmanként a visszaöklendezett táplálékot újra megrágják, azaz nem tartják magukat olyan mondáshoz, hogy egyszer meg lehet ezt is enni. Nagy hasukban rengetegféle baktérium található. Ezeknek a szerepe a táplálék erjesztése, és ezek a baktériumok hatástalanítanak néhány olyan mérget a táplálékukként szolgáló levelekből, melyektől más állatok elpusztulnak.
Természetes ellenségeik közé sorolhatók a krokodilok, mint például a szunda krokodil vagy a bordás krokodil, a borneói kötfoltos párduc, a malájmedve, a kockás piton, főleg a fiatalokat elragadják különböző ragadozó madarak és a Varanus nemzetség helyi képviselői. A ragadozók elkerülése véget hajlamosak átúszni a folyók elkeskenyedő részén, vagy amennyiben lehetséges fákon átugrálni a túloldalra. Habár sok lehetséges ellenségüket soroltam fel, mégis hosszú ideig a borneói nagyorú majmok nem számítottak veszélyeztetettnek. Viszont ahogy az emberi civilizáció fejlődött, úgy csökkent a nagyorú majmok élettere is, és mivel a technika által megközelíthetővé és feldolgozhatóvá váltak az eddig érintetlen területek, ezért ezeknek a főemlősöknek a száma is vészesen csökkenni kezdett az elmúlt időszakban. Az utóbbi 40 évben a populációjuk felére csökkent. Emiatt a Természetvédelmi Világszövetség vörös listáján jelen pillanatban a borneói nagyorú majom besorolása veszélyeztetett. Életmódját eddig keveset tanulmányozták, mivel eddig szinte megközelíthetetlen helyen éltek, fogságban pedig gyorsan elpusztulnak. A legnagyobb vadon élő populációi a sziget Indonéziához tartozó Kalimantan nevű részén élnek, a Malajziához tartozó Sarawak és Sabah államok és a Brunei szultanátus területén jóval kevesebb egyed él. Borneó minden régiójában törvény védi őket, de mint tudjuk a borneói orangután videójából ez nem jelent számukra teljes biztonságot, pedig a szigeten összesen 16 védett területen is megtalálhatóak. Míg a játékbeli állatkertemben ezek az érdekes főemlősök vidáman éldegélnek, addig a vadonban élők rengeteg gonddal küszködnek nap mint nap, és remélem, hogy túlélik a folyamatos erdőírtásokat. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben a videóban is. Ne feledd megnyomni a like gombot, ami segít abban, hogy másokhoz is eljusson ez a videó. Ha már fel vagy iratkozva, köszönöm neked. Ha nem, ne feledd el megtenni. És ne feledd el megnézni az állatbemutatók többi részét. Csatlakozz a Discordhoz, hogy beszélgessünk. Remek kis csapat gyűlt már össze. És kövesd az állati híreket a planetzoo.hu oldalon. Legyen szép napod!